Sziasztok! Most arról szeretnék beszélni, hogy mit lehet akkor tenni, ha kapunk egy súlyosnak mondott diagnózist. Ugye a tapasztalatom az, hogy konzultációkon hiába mondjuk el, hogy milyen veszélyei lehetnek a folyamatnak, 2 óra nem elég ahhoz, hogy egy egész szemléletet megváltoztasson. Általában ugye több 10 éve kondicionálódtunk arra, hogy az RAK az mennyire veszélyes, és így nehéz 2 óra alatt ennek ellenállni. Az a tapasztalatom, hogy egy egynapos tanfolyam az már helyre teszi az ember gondolkodásmódját, de ebben a videóban szeretnék még ötleteket nyújtani, hogy egy új medicinát, biológikát ismerő mit tehet akkor, hogyha egy rokona vagy ő saját maga olyan diagnózist kap, amire azt mondják, hogy nagyon veszélyes és súlyos. Ezt az a tapasztalatom, hogy komolyan kell venni. Tehát nem véletlenül kapunk ilyen információt, és nem szabad hátradőlni azzal, hogy ó, ez már megoldás utáni szakasz, és csak ki kell várnom, hogy meggyógyuljak. Ugyanis itt van a diagnózis konfliktusoknak a sokja, és itt van a tüneteknek a belekeveredési lehetősége, mindenféle félelmek, megtámadott a betegség, és igenis ezekkel foglalkozni kell. Az első, amit tudok javasolni, hogy amikor egy ilyen leletet, diagnózist, analízist átveszünk, tudunk róla, hogy egy orvoshoz megyünk, kaphatunk ilyet. Vagy ha tovább küldenek, akkor tudjuk, hogy ez is veszélyesnek mondott lehet. Ezért tegyünk meg mindent azért, hogy az automatikus agyunk ne reagáljon automatikusan arra, amit több 10 év alatt betápláltak, hogy hú, akkor most nagy a baj. Ne stresszeljünk pluszban ezen, mert ha egy elváltozásunk van, amit ugye kivizsgálnak, akkor nem hiányzik még egy nyavaja, még több tünet. Javasolt itt a zsebkendő trükk, hogy az orvoshoz mielőtt bemegyünk, vegyünk elő egy zsebkendőt, az mindenkinél lehet, bár olyat is hallottam már, hogy azt azonnal tegye le. De ha elmagyarázzuk a zsebkendőnek, hogy na, a doktorbácsi, doktornéni most hozzád fog beszélni, nagyon figyeljen, akkor az automatikus agyunkról le tudunk venni egy terhet, és azt hiszi, hogy nem neki beszélnek. Nagyon jó módszer itt a kiírás is, hiszen a váróban órahosszám is tudunk várakozni. Fogunk egy papír ceruzát, ami általában nincs nálunk, hiszen vakfoltosak vagyunk, nem baj, szerezzünk, tartsunk ki, és írjuk ki azt, hogy most mi stresszelünk. Már az is egy nagy segítség, ha a váróban átél stresszet, utána nem kell majd szépen megoldás utáni szakasszal levezetnünk. A következő javaslatom, hogy semmiképpen ne nézzünk olyan egészségügyi oldalakat az interneten, amit csak a reklámok miatt tartanak fent. Ha megnézed, az első 10 oldalon teljesen ugyanazt írják, Ctrl-C, Ctrl-V, nekik csak az a fontos, hogy a mellette felvillanó reklámokat el tudják adni, és nem pedig az, hogy értékes információt szolgáltassanak. Több orvost is érdemes meglátogatni, ha úgy érezzük, hogy újabb és újabb megerősítésre van szükségünk, hogy nekünk tényleg az az elváltozásunk, de ne lepődjetek meg, ha az a több orvos fogja látni, amit az első diagnosztizált, hiszen most már 1 éve gépre viszik ezeket az adatokat. Javaslom, hogy nézzetek utána a diagnosztikai módszereknek is, hiszen ha elküldenek valakit egy PET-CT-re, és vakon megbízik abban, hogy ez neki jót tesz, akkor azért nem árt, ha elolvassa, hogy itt igazából radioaktív izotópokat sugároznak be az emberbe, és utána elmondják, hogy gyerek közelébe sem menjelhetekig, mert annyira sugároz. Nézzünk utána, hogy melyik az elváltozásunkhoz melyik a legjobb diagnosztikai módszer, mert például valahol az ultrahang nem sok mindent lát, valahol az MR nagyon jó, de valahol a CT jobb. Ennek nézzünk utána, és kérjük ki szakember véleményét, hogy milyen diagnosztikai módszer lenne nekünk a legjobb, ha ilyenre van szükségünk, ha úgy érezzük, hogy ez jót tesz nekünk. Szerintem a legfontosabb az, hogy ne éljünk át iatrogén konfliktusokat, orvosi névvel el is van ez látva, orvos által okozott diagnózis sokokat, illetve a saját tüneteinkbe való belekeveredést.
Tehát előzzük meg a rémületből való például köhögéseket, a parákat, a támadásokat, hogy megtámadott a betegség, és ezáltal a hártyáinkat megvastagítsuk. Vagy előzzük meg a veszteségi konfliktusokat, nem tudok munkába járni, az elhagyatottságot, amiről tudjuk, hogy minden más tünetet erősíthet, hogyha felvizesedünk, illetve értelemszerűen a halálfélelmet. Ebben a biológika ismerete nagyon sokat fog segíteni. A második csokor, amit összeszedtem, hogy mit tennék én, hogyha egy ilyen diagnózist kapnék, az biztos, hogy az lenne, hogy a belső hangomra figyelnék. Voltam már ilyen élethelyzetben, és akkor is ezt tettem. Hoznék egy döntést, hogy igenis meg akarok gyógyulni. Azt gondolom, hogy enélkül a döntés nélkül az agyam nem kap célt, hogy hova igyekezzen, és tudjuk, hogy igen sok másodlagos haszon van, ami ebből kitéríthet minket. Tehát egy zsigerből hozott, mélyről hozott igazi döntést, hogy meg fogok gyógyulni, de ne tedd hozzá, hogy minden áron, mert igen nagy ára is tud lenni, de a döntés legyen tiszta. Hoznék célokat. Mi a célom arra, hogy meggyógyuljak? Mi segítsen, mi hajtson odafelé, hogy meggyógyuljak? Terveket szőnék, amit amúgy is megteszek betegség nélkül is, de ilyenkor úgy gondolom, még többet segít, ha vannak terveim, vannak tennivalóim, ott van a családom, vagy van egy küldetésem, amit meg akarok valósítani még ebben a világban, akkor biztos, hogy rá tudom venni a lelkemet, hogy maradjon, és hogy erős legyen a gyógyuláshoz. Erőgyűjtésnek azt szoktam javasolni, hogy készítsen mindenki listát arról, hogy miből gyógyult meg már valaha. Mert ha végig gondolom, hogy hány olyan elváltozásból gyógyultam már ki, amire rámondhatták volna, hogy autoimmun, meg gyógyíthatatlan, de én mégis megtettem, akkor most is lesz erőm ahhoz, hogy most is megtegyem. Írjunk listát arról, hogy egyéb milyen sikereink voltak, mert ez erőt ad, hogy újra sikerülhet. Írjuk össze az eredményeinket, hogy mi az, ami miatt értékesen vagyunk ebben a világban, és érdemes itt maradni. A következő, amire fókuszálnék, az a tudás és információgyűjtés, hogy igenis előveszem azokat a videókat, és ha kell, tízszer hallgatom meg, hiszen ott a vakfolt. A vakfolt abban segít engem, hogy ne vegyem észre a tudatos megoldást, hiszen az agyam már egyszer azt mondta, hogy hát nem tudja megoldani, és átvette a robotpilóta az irányítást, és nem fogja visszaadni egykönnyen, mert fél, hogy újra nem fogom tudni tudatosan megoldani. Ezért a vakfolt kiküszöbölése érdekében segítséget kérek. Segítséget kérek a saját agyamtól, és a barátaimtól, a konzulens társaimtól, a hozzáértőktől, hogy segítsenek meglátni azt, amit én nem tudok meglátni. Az agyamtól a segítségkérés a következőképpen történik, ugye ebből van egy videóm, amit meg tudtok nézni a kiírás segítségével, mert amikor írok, kijön belőlem a tudatalattiból is, hogy mi az, ami okozza ezt, mik a tüskéim, és az információkéréssel. Az agyam olyan, mint egy számítógép, miért ne használjam a search funkciót? Írjam be, hogy mi az oka ennek, mit éreztem, melyik történetben volt, miért nem akarok meggyógyulni, pikpak. Ha felteszem ezeket a kérdéseket, és adok az agyamnak egy határidőt, amire ezt a keresőt beállítom, akkor van esélyem arra, hogy megkapjam a választ. De ha még azt is kérem az agyamtól, hogy vegyem is észre, értsem is meg, és tudjam is hasznosítani, az egy nagy segítség. Mert nem elég, hogy hú, olyat álmodtam, hogy, de nem emlékszem semmire, vagy ú, olyat álmodtam, hogy, de nem értek belőle semmit. Kérd meg az agyad, hogy ez számodra érthető legyen. Az alap, amit a szaksegítségtől kérnék, és amire én hangsúlyt fektetek egy konzultáción, az az, hogy a lélek ne fáradjon ki, és a lélek élni akarjon. Mert azt látom, hogy az emberek nem a betegségben halnak meg, hiszen minden betegséget túlélt már valaki, és minden betegségben halt meg már valaki. A lényeg, hogy ne gyengítsük le félelemkeltéssel, ijeszgetéssel a lelkét, hanem legyen elég erős a gyógyuláshoz, és ne adja fel. Hiszen a halál attól függ, hogy van-e a testben lélek, vagy nincs. Ha agyon hajszoljuk a lelket, és elüldözzük, akkor tud elmenni. Tehát én azt tapasztalom, hogy aki eldöntötte, hogy meg akar gyógyulni,
megkérte az agyát, hogy adja oda neki azt az utat, azt az embert, azt a módot, azt az információt, amivel ő ezt megteheti, akkor ez meg fog történni.